Presto! Kis felhő. Ha-hó, Pokolyó! Ha-ha! Pokolyónak ma nagyon jó napja lesz. Játszani megy a barátjához, Patóhoz. Mi ez? Azt hiszem, ez egy árnyék. Igen. És úgy látszik, az árnyék téged követ, Pokolyó. Vajon minek az árnyéka lehet? Meg tudjátok mondani Pokolyónak, hogy minek az árnyéka ez? Igen, ez egy kis felhő. De vajon honnan jött? Itt van Pato. Ő talán tud segíteni. Igen. Hát, ugye így már nem annyira vicces, Pato. Hű, Patónak sem tetszik ez a felhő. Szerintem sír a kis felhő. Felhő sír? Furcsa. Ha nem tudnám, hogy lehetetlen, azt hinném, hogy sír. De tényleg sír. Megbántódott. Vajon most mit csinálsz, Pokolyó? Támadt egy ötleted? Mi az? Felhő. Értem már. Beszélni szeretnél a felhővel. Csodás ötlet, Pokolyó. De nem biztos, hogy a felhő hall téged. Kiabál! Tű, ez remek ötlet, Pokolyó. Ha együtt kiabáltok mindannyian, a kis felhő biztos meghal titeket. Felhő, felhő! Sikerült! Szerintem a kis felhő szeret téged, Pokolyó. És szerintem talán... lehetséges ez? Azt hiszem, a kis felhő csak barátkozni szeretett volna.
Barát. Pokolyó, felhő, barátok? Barátok. Szerintem a felhő szeretné elvinni a két új barátját egy kis utazásra. Téged is, Pato! Micsoda móka! Itt van Lula! És itt van Eli! Nézd, Eli! Pokolyó és Pato új barátot talált! Hát igen, ahogy mondani szoktam, semmi sem teszi annyira ragyogóvá a napunkat, mint amikor új barátokra lelünk. Éljen, Pokolyó! Pápá, nem sokára találkozunk. Magyar hangok. Galambos Péter. Kisvide Dorka. További magyar hangok. Kalmár Lili, Tóth Luca, Nagy Gereben, Pál Dani. A szinkront a KEDD megbízásából a Masterfilm Digital készítette.